Már ma este elszöktetlek, csak gyere, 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 gyere. Boldog leszel, én mellettem, seje. Seje, seje. És aki szoknyában az most köröljön, magyar azt fog jönni. A szoknyádat jól pörgeted. A szoknyádat jól pörgeted. A két szemed én rám vetett. Átti-nári-nána, átti-nári-nári-nána. Hopp, hopp, hey! Virágokkal körben szórlak, csókolgatlak, simogatlak. Átti-nári-nána, átti-nári-nána. Gyerünk már! Már ma este elszöktetlek, csak gyere, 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 gyere. Boldog leszel, én mellettem, seje. Már ma este elszöktetlek, csak gyere, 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 gyere. Boldog leszel, én mellettem, seje. Így is jönnek a fiúk, szöktetik a lányokkal. Neki rájad most magadat, mert te éppen úgy oldalad. Átti-nári-nána, átti-nári-nána. Gyerő párosok, mi leszünk, senki nem bír majd még velünk. Átti-nári-nána, átti-nári-nána. Gyerünk már! Már ma este elszöktetlek, csak gyere, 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 gyere. Boldog leszel, én mellettem, seje. Seje. Már ma este elszöktetlek, csak gyere, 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 gyere. Boldog leszel, én mellettem, seje. Seje. További jó szórakozást, köszönök minden nektek, sziasztok! Nem azt kell mondani. Pista, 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 pista. Köszönöm, köszönöm, hazudtam különben, nem az utolsó volt, az utolsó előtti. Csak akartam még egy viccet mondani, de nem jut eszembe. De viszont azt sem tudom, a polgármester itt van, amely gondolom azt szeretnünk neki elénekelni. Polgármester, csak azt kérem, egy kis segít hozzon nékem, ha tudjak a kocsmába menni. Jaj, de ha tudjak egy fröccsöt inni, bánatomat, mert szeretnék egy picit boldog lenni. Így van. Hát azért iszunk, hogy egy kicsit boldogok legyünk. Hogy egy tapsot kérünk a polgármesternek, mert lehet, hogy már hallotta is. Még az is lehet, hogy pénz is van nála, és még lehet, hogy ide is fog jönni. Drága polgármesterem, a jóisten áldjon meg, szevasz, itt vagyunk, várunk a meleg sörrel. Jön az, jön az, jön az, jön az. Na, fiatal, addig mondok egy viccet, meg a polgármester úr majd ide jön. Ismerték, amikor a barátom, képzeljétek el, hazament, jó részegen berúgvált, az anyós nálunk lakott, befeküdt az ágyba. Hát háttal az éjszaka az asztalt lássa, háttal van neki. Azt mondja, meg bepróbálkozok. Oda pattint neki. Alszanak egy jót, reggel föl kell a csávó, kinyissa a szemét, lássa az anyós alszik mellette. Szóval anyós, hát maga meg mit keresít, hogy került ide? Azt mondja, fiam, hát egész éjszaka itt voltam. Itt volt? Hát azt mondja, volt valami. Hát tudom, fiam. Tudja, hát akkor meg miért nem szólt? Jaj, fiam, azt mondja, 10 éve nem szólunk egymáshoz, pont most szólaljak. Nagy tisztelet, te ezt levasztok. Szia! Te fogsz táncolni velünk? Fogsz? Na végre egy jó hír. Akkor
Akkor kérdésem az, táncolni fogsz most, vagy énekelni? Inkább táncolsz? Akkor a pici kis, aki szeretne táncolni, nyugodtan följött ide, és mi pedig együtt elénekeljük a polgármesternek, hát meg kell dolgozni a pénzért, látod? Tehát akkor segítsetek nekünk, és akkor itt maradjál itt velünk, utána meg jól leítatjuk egymást, jó? De itt ma már valami, de olyan fehér vagy sem. Na akkor egy tapsal biztosok a polgármester ott is, hogy még jobban táncoljon itt nekünk a kislány meg itt. Na hadd szóljon! Hogy segítsetek nekünk! Egy csóró lettem, most nincs helyen, elvesztettem a munkahelyet, jaj Istenem, most mi lesz? Egyre betörjek, hogy végül beálljak, jaj Isten, mit csináljak? Mondjátok meg, hogy most hallják, az este felmegyek a hivatalba, rábaszom, és elmondom, hogy úgy van, de polgármester csak az kéne, egy kis segély adjon nékem, hadd tudjak a kocsmába elmenni. Közéneklünk is, de hadd tudjak egy fröccsöt írni, a bátomat elfeled, szeretnék egy picit boldogulni. Na még egyszer mindenki, hogy polgármester csak az kéne, egy kis segély adjon nékem, hadd tudjak a kocsmába elmenni. De hadd tudjak egy a bánatomat elfelejteni, szeretnék egy picit boldog lenni. Nagyon jó, biztosuk a polgármestert, egy picit tapsol. Na még egy picit kapcsol. És most figyelünk, mert egy csóró lettem, most nincs kenyerem, elvesztettem a jaj Istenem, most mi lesz? De betörjek, a végülben álljak, polgármester, most mit csináljak? Mondjátok meg, hogy most? Na belmegyünk a belmegyek. Rávágom, és elmondom, hogy egy polgármester csak az kéne, de egy kis segély. Hogy tudjam a kocsmába elmenni. Na mindenki megyünk, hogy ne hadd tudjam egy fröccsöt írni, a bánatomat. Mert szeretnék egy picit boldog lenni. Egy picit boldog lenni. Polgármester úrnak egy tapsot, köszönöm szépen, sziasztok, csókolunk mindenkit! Na, köszönöm szépen! Pista bácsi nem megy még el, aki szeretne Bunyós Pityóval egy közös fotót a Facebook oldalára, vagy ilyesmi, művész úr szeretettel vár mindenkit itt a színpad mögött a furgonnál, illetve kapható az a legújabb könyve, amit természetesen dedikál a művész úr, és a legújabb CD-je 1000 forintos reklámáron, tehát mindenki szeretettel várunk itt hátul a furgonnál, aki szeretne
Pistabával találkozni, beszélgetni, közös fotó erejéig és dedikálás. Köszönjük szépen mindenkinek, további jó szórakozást, sziasztok! Köszönöm szépen.